Sziasztok, én Hexadrom Videósz vagyok, és most elkezdünk egy Minecraft hardcore világot. Igen, ez az első videóm, szóval még nem vagyok annyira profi benne. Generálunk egy világot. Akkor átállítjuk természetesen hardcore-ra. Ez jó. És generáljon mondjuk ide, tökéletes. És akkor létre is hozzuk ezt a világot. Mert ugye létrehozni világot, az jó. De én csak úgy szoktam mondani, hogy degenerálunk egy világot. Igen. Hát olyan 15 perces videókat tervezek naponta. Szóval így szerintem 15 perces lesz egy videó. Ezt most jól megmondtam. Igen, hát annyit kell tudni, hogy inkább ilyen Minecraft-tal szeretnék foglalkozni. És szerintem, ó, de jó, szerintem ez a forest nagyon jó. Ez az, ezt szeressük. Ja, mi ez a lag? Elnézést kérek. Ez nekem nem tetszik. Igen. Akkor beállításokban azt kéne pár dolgot vennünk. Jó, ezt rövidre vesszük. Már bocs, mert hoppa. Oj már, na. Normál rövid, igen, és akkor itt nem lakok. Igen. Ó, és a legszebb fához generált. Mint észrevettétek, hogy nem 1.7.2-ben vagyunk, de kijött, szóval azért nem abban vagyunk, mert szerintem úgy nem is annyira lényeges. Meg én szeretném most 1.6.4-be kipróbálni a hardcore-t. Igen, szóval ennyi. Ennyi az oka, hogy nem 1.7.2-ben vagyunk. Mert viszont igen. Szóval szerintem így az első napokban, Minecraft-nak természetesen, így fát vágunk, meg házat és bányászunk. Szóval amit lehet ebben a játékot csinálni, konkrétan. De inkább, inkább bányászunk, mert az fontos. Viszont az fontos. És az, itt engem ez nagyon zavar, nincs egyetlen állat se. Szóval nem tudom, miből lesz kaja. És ez nekem nem jó. De van cukornak. Yeah. Ezt is tesszük innen. Meg itt van ez a ronda erdő. Én nem értem, hogy minek van itt. Na majd jó lesz hídnak, vagy valami ilyesminek. Ha odáig eljutunk, ugye hardcore az... Nekem nem biztos, hogy sikerülni fog. Szerintem nem szeretném, hogy tíz részes legyen, vagy egy. Ó, tehén. Tehén, van tehén. Ez meg malac is. Tökéletes. Ez az. Csináljunk már is egy crafting table-t. Igen, barkácsasztal magyarul. De én jobban szeretem crafting table-t használni. És azt sokan csinálják, hogy csinálnak fakartnak fa dolgokat. Ez innen a legnagyobb marhaság, amit el lehet követni. Hát, ha kezdő, akkor nem. De hát, ja. Én olyan nagyjából egy éve Minecraft-ozok, és most jöttek a kedvem, hogy videózzak is. És lehet, hogy lesz facepalm, de ezt nem ígérem biztosra. Még azt ígérem biztosra, hogy ugye naponta egy videó lesz, mert van, tanulni kell, meg ilyenek. Tudjátok. Meg dolgom is van elég. És úgy tervezzük, hogy egyik barátommal ő is Minecraftozik. Őnek is van YouTube csatornája, majd lehet YouTube-ra kírom, vagy így oda le. Tudjátok. Igen. Leírásba leírom. Igen. Igen, értelmesen beszéljünk. Leírom a leírásba a linkjét, és ha tetszik, nézzétek meg. Igen, és eddig csak az introm volt fenn, és ez lesz az első ez lesz az első videóm. Nagyjából. Csináljunk egy helyszét. De miért laggolok? Nem szoktam. Igyekszem, hány FPS-sel veszem. Igen, ha érdekelne valakit, akkor Camtasiából veszem. Sokan mondták, hogy vegyem Frapsal, de az nekem nem. Camtasia jó, egyszerű használni. Azt ennyi. Egyszerű használni. De olyan gyorsan. Szóval nem ülöm meg három csapásból, akkor nem tudom.
Na, ne lakoljál, Léci. Jó, köszi. Igen, ez utána menni. Van hús, nem fogunk éhen halni. Ez pozitívum, mert de nincs ágyunk, ami az nem jó. Ha nincs ágy, az nem jó. Mert kell ágy. Ez egy alapvető dolog. Hát ha nem akarok meghalni, természetesen. Mert ha meg akarok halni, akkor kijövök, ezt megölnek. Ennyi. Szóval most ugye 1.6.4-ben, azt hiszem, igen. Ebbe ez a zombi, ez engem nagyon idegesít. Szóval megölök egyet, ön kettő. Megölöm a kettőt, jön még kettő. Szóval úgy csinálták meg a Minecraftban, hogy ha megölök egy zombit, egyből mellé, ha 9, hát fele eséllyel mellé spawnol egy másik. Fele. Ó, azért nem, 80%. 80. Igen, szép magyar. Bár azt is utálom, ha egy videós így, inkább hagyom, hogy még felhúzom magamat. Alapgomb. Itt fogunk lakni. Én most ezt elhatároztam, és itt fogunk lakni. Szóval menjünk le a földre. Ó, ott látjátok, amit én látok. Igen, azt itt van. Ne lakolj, légy szívem. Tudom, miért laggolok. Talán a következő videóban már nem fogok, mert beállítom. Vagy. Csak most nem akarok avval szarakodni, tudjátok. Hát gondolom, ti se azért nézitek, hogy hogyan kell beállítani a Minecraftot, hogy ne laggolok. Mert hát, közepes erősségű. Közepes. Ah, oh, van szén. Látni fogtok a bányába. Ha én azt akarom, és ti fogtok is. Mert ugye különben annyi szén van, meg bányarendszer. Szóval videón kívül vettem egy... Ne vettem. Videón kívül játszottam sokat. Egy évet kereken. És akkor olyanokat találtam, húja. Nem is tudom, 1.5-be kezdtem el. Nem. Még régebben. Nem tudom. Majd ebből is csinálok egy videót. Igen, és szeretnék még ezen kívül egy sorozatot. Szóval egy survival sorozatot igazából, ilyen challenge-eset, szóval így leszedek mappokat, és akkor azokat végigjátszom. Nem tudom, ez mennyire izgalmas. Ez az egyik sorozatom szerintem. És ott lehet, hogy még lesz a hardcore után terveznek egy, hogy az interneten keresünk játékokat, hogy, hogy mekkora bakik vannak benne. Tudom, ne várjuk sokat egy internetes játékról. De volt nem, találtam olyan játékot, hogy egy pixellel kellett mászkálni. És ez halálosan komoly. Pixellel mászkáltál. Semmi értelme nem volt az egésznek. Egyszerűen felhúzott és kikapcsoltam a gépet. Igen. És ott hagytam a crafting table-t. Ez az. Jaj, de nem örök neki. Igen, megpróbálok minél többet beszélni, mert hogy ne legyen unalmas a videó. Szóval mondtam már, hogy ezt a napi egy videót szeretném tartani. Legalábbis szeretném. Szóval, de nem biztos, hogy sikerül. Szóval ez egyáltalán nem biztos. Ha sikerülne, annak örülnék. És azért csak 15 percet őszintén, mert azt könnyen föltölteni, és rendelelni is. Jó, ezt most jól megmondtam, beszélni se tudok. Na, igen. És igen, azért hardcore, mert mostanában sokan elkezdték. És gondoltam, hogy ha már ennyien elkezdték, akkor én miért ne. Igen, és nem is tudom, hogy miért kezdtem el videózni. Ilyen kedvem volt. Igen, meg az egyik barátom is elkezdett, és igazából ez mozdított meg, hogy jaj, akkor mi lenne, ha én is elkezdtem egy videózni. És elkezdtem, ennyi. Igen. És azért nem volt régóta videó, az intro óta videó, mert úgy nem igen volt, mivel felvegyem a hangomat. És gondolom, azt nem szeretnétek volna, hogy így hang nélkül legyen az egész videó. Nem tudom, az miért lett volna. Vicces, mondjuk azt vicces.
Igen. Nézzük meg az időt. Meg, hogy ez a lag miért van? Mondjátok meg. Igen, ebből sokat látok, mert nagyon röviden van. Röviden vagy nagyon röviden? Nem. És gondoltam rá, hogy először a szurviválos sorozatommal kezdjem, de nem. Igen, azt szerintem a holnap, vagy még lehet ma is föl lesz töltve a szurvivál videó. Igen. Szóval... lehet, de nem biztos semmi. Nem is tudom, miért építettem. Mindegy. Így. Már most mi itt fogunk lakni, elhatároztuk, igaz? Majd rakunk egy ajtót. De... akkor kívülről befedjük. Azért itt lakok két okból rá. Egyrészt itt van víz és homok. És fa. Ennyi. Ennyi. Hát ennyi az ok. Most megvan oldva. Most várjatok egy percet. Igen. Még csak 11 percnél járunk. Szóval szerintem egy pár perc múlva vége is van ennek az első videónak. Még szerintem az, én is tudok ám. Jó van. Megcsinálom, kiégetem a húst, lepakolok, csinálok ugye egy csöztet, amiben lepakolok, és akkor ennyi lett volna, ez az első rész, remélem tetszeni fog, és nyugodtan írjátok meg kommentbe, ha nem tetszik valami, vagy ha tetszik valami, hogy igen, hogy milyen sorozatot szeretnék, ez is egy fő kérdés. Mert nem szeretnék olyan sorozatot csinálni, aminek semmi értelme. Nem az, hogy semmi értelme, nekem tetszene, természetesen. Csinálok, nem véletlenül azért azt választom ki. Hogy mire vagytok kíváncsiak? Gondoltam rá, hogy csinálok Happy Wheels-t. De azt annyian csinálnak, meg Minecraft videót is igazán, szóval. De erre van keresztény. Jajjaj, nem jó, jön az éj. Ez nekem nem tetszik. Falazzuk be magunkat. Szóval lehet lesz Happy Wheels videó, ha írjátok természetesen csak akkor, mert igazából azt nem annyira szeretnék. De ha kell, akkor azt is megcsinálom, mert nem válogatok. Amit szeretnétek, az lesz. Most nem tudok más mondani. Igen, minden videó végén a kart a kezünkbe fog maradni. Igen. És szerintem lassan vége is lenne ennek az első hardcore epizódnak. A végéhez érünk, megeszem a húst, és... sziasztok! Remélem tetszett a videó. Na, majd egy pár nap múlva jön a következő. Sziasztok!